Kolbászok, gombásvelő, galuska, a legkülönfélébb pörköltek, csekkéz, műves sör, helyi borok 17. alkalommal rendeztek Zombán gasztronómiai fesztivált. Zomba aránylag kis falu, és valami rendezvénnyel mindig fel kell dobni a falunak a örömét, az éráját. Így ugye vannak a lovasnapok, a falunapok, a gasztroestek, és már az újság is ugye megírja azt, hogy mi történt Zombán már megint, úgyhogy a kisfalu ellenére aránylag sok rendezvény van, hát nem beszélve a sportrendezvényekről. Most mi került a tányérra, mert még nem hagyjuk enni, még nem sikerült kóstolni? A nyugdíjasok mindjárt leszólítottak a sarkon, az uzapörköltjüket meg kell kóstolni, és a régi-régi kapcsolat alapján a Orosházi Kolbászklubnak az étkét meg kell kóstolni. Nagyon jól érzem magam, minden évben el szoktunk jönni, mióta elkezdtek szervezni ezt a rendezvényt. Nagyon jó a közösség összetartása szempontjából, ismerősök, barátaink is el szoktak jönni, és a település életében közösen részt veszünk. Mi az, amit sikerült eddig csipegetni, megkóstolni? Töltött káposztát, pörköltet, fasírozottat, meg egy kis süteményt. A mindig teltházas program ötletét a kezdetek óta már más Tolna megyei település is átvette, és nagy sikerrel rendezi meg. Egy nemzetiségi hétnek a záró eseménye. Hála Istennek egy EFOP-os pályázat kapcsán sikerült összehozni ezt a nemzetiségi hét sorozatot, és azért így mondom, hogy nem egy programból, hanem gyakorlatilag itt 6 vagy 7 programból tevődött össze, hétfővel kezdődően, és a mai napunk a záró, ami valamikor a hagyományos gasztronómia rendezvény volt. Itt egészen a fiatal korosztálytól, tehát a gyerekektől, óvodásoktól, iskolás korosztályon keresztül a felnőttek bekapcsolódva, és itt néha nemzetiségi, így a zombai német nemzetiségi önkormányzat képviseletében, a zombai romák képviseletében, tehát akik önkormányzati szinten is jelen vannak, és ugye tudni kell, hogy Zombán még van két népcsoport, a székelyek, illetve a felvidékiek, akik ezeken a rendezvényeken mind megmutatkoztak. Hát itt is bekapcsolódtak, és természetesen hozzákapcsolódva a település szinte minden lakosa. Ez a nemzetiségi hét, ez különböző programokból tevődött össze, egészen kiállításoktól, a romák része, ugye most láttattunk a németeknek a kiállítását, rendkívüli történelemórákon belül ismertették meg a mai fiatalokkal a székelyek életét, egészen ugye a bukonai vándorlástól a Zombára érkezésig. Ugyanúgy volt egy roma népismereti óra, ahol a zombai romák életét mutatták be órarend keretén belül az iskolában. Majd a gyerekeknek volt ilyen interaktív programjuk, ami kimondott a nemzetiségi érdeklődési volt, és ma este ugye a gasztronómia keretén belül pedig bemutatkoztak az ételekkel, a kínálásokkal, a németek, és mint említettem, mellette pedig a Zombán élő népcsoportok, illetve a felvidékieket az Alsószeli testvértelepülésünk képviseli. Idén a német nemzetiségi önkormányzat rendezett kiállítást az esten. A kiállításon igyekeztünk még fellelhető régi zombai svábok által féltve őrzött tárgyakat kiállítani, elsősorban textileket, illetve néhány bútorként is használható kis tárgyat. Valamint nagyon fontos volt az számunkra, hogy megpróbáljuk a gyerekekhez ezt közel vinni, tanultunk ezekről a dolgokról, és hogy ők hogyan látják, azt munkákban hogyan tudják nekünk reprodukálni. És ilyen tárgyakat is állítottunk ki. A régi svábok, amilyen hajóval érkeztek, az Ulmerságt, annak a hajtogatott, papírhajtogatott változatait, keresztszemes mintákat tanultak a gyerekek, hímzéseket végeztek, apró német motivumokból hűtőmágneseket ragasztottak, népviseletről nagyon sokat tanultak, azt textilekben megmutatták a gyerekek. Tehát a lényege valahogy az egész kiállításnak, hogy mi az, amit örököltünk az őseinktől, és ezt hogyan látják a mai utódok. A Kultúrák és Nemzetek Hete rendezvény sorozat záró akkordjaként tehát a gasztrofesztivál idén is remek hangulatban, pazar hagyományos nemzetiségi ételek kóstolásával, kultúrával megfűszerezve és bállal, tánccal megkoronázva telt Zombán.